Az eddigi évek tapasztalata azt mutatta, nem csak a vállalkozásokat beindítani nehéz, hanem a jövedelem is alacsony, fogalmazott Weisz Miklós. A megoldás azonban hamarosan érkezik, mondta. 2012 végén fogadja el a kormány az új földtörvényt, amely az induló vállalkozásokat hozza jobb helyzetbe. Az irány ez alapvetően jó. Itt azért némi részletben lehetne előrelépni, többek között az egyik legfontosabb az lenne, hogy a fiatal gazdálkodókat az előbb bérteli és az előbb bérleti sorrendnél is sokkal előkelőbb helyre helyezzük, tehát gyakorlatilag a nemzeti földalap után mi a második helyként javasoljuk a fiatal gazdálkodók beépítését a rendszerbe. Pintér Csaba megyei földművelésügyi igazgató elmondta, Győr-Moson Sopron megyében nagyon magas a hamarosan kiöregedő gazdák száma, és úgy látja, nincs utánpótlás. A családi gazdaságok azonban jól működnek. Azt látom, hogy azok a családi gazdálkodók, akik viszont a családjukat el tudták tartani, és most már az elmúlt 20 évben bizonyságot tettek arról, hogy jól gazdálkodnak, a gyermekeik belenőttek, és államvizsgabizottságban ott lehet velük találkozni, és a nevek azok ugye áthallásra adnak okot, és jönnek, és a gyakorlatból vett példákkal és szakdolgozatokkal szerzik meg azt a képesítést, amivel a szülők által lerakott alapokat még tovább tudják vinni. Azért, hogy ezen a rossz helyzeten átsegítsék az ifjú gazdálkodókat, egy szakmai bőrzét szervez a Fiatal Gazdák Magyarországi Szövetsége. Itt főként az új földtörvény adta lehetőségekről lesz szó. Mindenképpen is a földtörvény, ami minden fiatal gazdának ismernie kell a részleteit is. Nagyon elő az OTP, mint finanszírozási forrás nagyon fontos, szerintem is a fiatal gazdálkodók nagyon várják, és az egész többi erőadó is szerintem hallani kell nekik, mert valamilyen szinten minden gazdához kapcsolódik és minden gazdát érint. A Fiatal Gazdák információs bőrzéje november 15-én lesz a Famulus Hotelben.